Magyarország egyik legrégebb, 1989-ben alakult a Magyar Nők Szövetsége, több mint 10 000 taggal, és jelenleg is 6800 tagunk van. A Makói Nők Klubja 15 éve tagja a Nőszövetségnek, és nagyon-nagyon büszkék vagyunk arra, hogy egy ilyen elismerést kaptak. A nőkről általában mindig el szoktak feledkezni. A női szervezetekről sem szoktunk nagyon sok média eseményt látni. Általában véve ők mindig a háttérben csendesen szervezik és a munkájukat, illetve tevékenykednek, és ilyenkor, amikor egy-egy város, egy-egy képviselőtestület vagy egy polgármesteri hivatal gondol rájuk, az nekünk mindig nagyon nagy öröm. Mennyire könnyű vagy nehéz a mostani világban nőnek lenni, nőként élni, ugye ez is gondolom hozzátartozik ez a fajta tevékenységhez, hogy erről beszélnek, ezt kommunikálják? Igen, érdekvédelmi szervezet vagyunk, azt azért el kell mondanunk a 21. században jó nőnek lenni. Jó nőnek lenni egy olyan országban, ahol elismerik a nők tevékenységét. Nagyon sok jogi lehetőséget kaptak a nők az elmúlt 23 évben, ugyanakkor még a társadalmi tudatváltozásban nehezen mennek át az esélyegyenlőségi kérdésbe tartozó területek, témák, ezen azért munkálkodni kell. De azt gondolom, hogy ha valaki a saját környezetében, lakókörnyezetében, iskola környezetében, vagy egyáltalán szétnéz, akkor számos női munkával találkozik, amelyek megfizethetetlenek, önkéntesek, társadalmiak, és ezt azt hiszem nem csak március 8-án, hanem ilyenkor is élik elismerni egy-egy városnak a születésnapján, egy-egy városnapon, és ez egy nagyon-nagyon nagy öröm. A tagok között mennyire vannak fiatalabb generációba tartozó tagok, várnak-e új tagokat, mennyire frissül a vérkeringés ebből a szempontból? Igen, érkeznek fiatalok, de nagyon nehéz őket megtalálni, hiszen ők azok, akik édesanyák, gyermekeket nevelnek, dolgoznak, nekik speciális témában lehet, illetve az ő igényeiket kielégíteni. A tagjaink nagy része 50 év feletti, ez körülbelül egy 60-70%. Nagyobb városokban sokkal aktívabbak a fiatalabbak, a vidéki városok, illetve településeken nem annyira van. A Nőpont hálózatban ennek ellenére generációktól függetlenül, politikai nézetektől függetlenül a Nőszövetségben mindenki megtalálható. Vezetőjével beszélgettünk erről a bizonyos Makóváros emlékplaketről, és ugye a Makói Nők Klubja Egyesület is átvette ugyanezt a rangos elismerést Makóváros közösségétől. Következő vendégeinkkel erről fogunk beszélgetni. Azt írták itt a ünnepi testületülésen, hogy a nők társadalmi esélyegyenlőségének megvalósítását tűzte ki célul a szervezet. Egy picit menjünk vissza az időbe, az előbb is így kezdtük a beszélgetést. Mikor alakult meg ez a szervezet, és mi volt ez a cél, ez a társadalmi esélyegyenlőség megvalósítása? 15 évvel ezelőtt alakult meg, tehát ez most 16. éve, és ugye az előző riportból is kiderült, hogy nekünk a társszervezetünk Budapesten van, és Budapest ugye képviseltette, tehát az Országos Nőszövetség képviseltette magát már akkor az Unióba, és ugye olyan 10 éve körül kapott ez tulajdonképpen lehetőséget, hogy na az egyenlőségért harcolni, és ugye mi többször fönt voltunk Budapesten, közgyűléseken, egyéb információs előadásokon, és ugye ott tájékoztattak bennünket, hogy jó, hát a vidék is kapcsolódjon be, mert hát nekünk is fontos az, hogy igen, egyenlő megítélés alá tartozzunk. És bocsánat, közbeszólok, de igazából valószínűleg vidéken még nehezebb helyzetben vannak a nők, mint a fővárosban, ahol azért nagyobb lehetőségük van. Igen, abszolút nehezebb helyzetben. És ugye akkor volt az, hogy minél többen kerüljenek be nők a parlamentbe. Na most ugye hát mi innen hivatkoztunk is mi arra, hogy ez nekünk nagyon nehéz eset, mert hát innen nem állhatok én föl, és azt mondom, hogy már pedig igen, több és harcoljunk azért, hogy többbe kerüljön. De támogatjuk azt, hogy igenis a vezetésben, meg különböző vezetői funkciókban egyre több hölgy vegyen részt. És tehát ez a mozgalom, ez az egyenlőség, esélyegyenlőség eddig tartott, hogy... És mit lehet ennek érdekében tenni? Tehát milyen eszközök állnak a rendelkezésükre? Hát eszköz semmi. Eszköz semmi. Az égvilágon semmi.
hát azért most nem mondjuk, hogy levegőben beszélünk, mert hát végül is tesszük a dolgunkat, hogyha egy ilyen választási lehetőség elé vagyunk állítva, és akkor a lehetőségeket fölmérve mégiscsak tudjuk tenni úgymond a dolgunkat akkor, hogy igen, mellé állunk, és hát azon vagyunk, hogy megválasztásra kerüljön és bekerüljön oda, ahova kell, tehát ennyi, és többet mi ezen a téren nem tehetünk. De azért odafigyelünk. Ugye azt szokták mondani, hogy mindenki ott teheti a legtöbbet bizonyos dolgokért, ahol éppen van. A Makói Nőklub nagyon aktív, én azt vettem észre, rengeteg rendezvényük van, gyakorlatilag nagyon színes minden területet felülelő témákban, akár kulturális téren, akár mint hogy a nők mindenben részt vesznek. Így van, tehát nagyon-nagyon színes programok. Néhányat kiemelve, akkor szeretnénk kérni, hogy említsenek meg néhány fontosabb rendezvényeket, hogy bemutassuk, megmutassuk, hogy mi történik. Minden hónapban van aktuális programunk. Hát például karácsonykor, meg Mikuláskor, akkor a Mikulás, meg szoktuk ünnepelni magunkat, mint a nők, így egy esélyegyenlőséget visszatérjek. Most az anyák napi rendezvényére készülünk, de nemrég a költészet napjához kapcsolódtunk. Egészséggel kapcsolatosan is mindig kutatunk, keresünk, szűrővizsgálatot szerveztünk, akkor kirándulásokat szervezünk. Tehát minden hónapnak megvan a maga kis központi programja, és akkor ehhez kapcsolódóan készülünk. És azért azt ne felejtsük el, hogy legutóbb is fánksütés volt például. Igen, a február az a fánksütés, és akkor például tombolát húzunk, és akkor a farsang jegyébe telik a februári műsorunk. És ami érdekes, amire én ki szerettem volna térni néhány mondatban, és akkor át is adom a szót, hogy gyerekeknek, tehát önök kapcsolódtak ahhoz a kezdeményezéshez, hogy pótnagyig sütöttek fánkot gyerekeknek. Ugye mindig a tagságtól a véleményeket, azaz a javaslatokat szeretjük összeszedni, és jött a javaslat az egyik tagunktól, Bakacsinétól, hogy mi volna, ha fölvállalnánk, mivel ugye elmaradt a nagyanyáink süteménye, hát mi olyan kis aktívan készültünk arra is, terveztünk, de nagyon, és hát abban a pillanatban, tehát a jó mellé, úgymond én vezetőn abszolút állok, és azt hiszem, hogy nekünk az egyik profilunk az, hogy segíteni is szeretünk. Tehát el nem múlhat év úgy, hogy mi valakin ne segítsünk, és most csak a fánksütésre visszatérve, és akkor mondja, hogy mi volna, hogyha fölvennénk a kapcsolatot az iskola igazgató úrral, és az iskolákból meghívnánk azokat a gyermekeknek, akiknek nincs nagymamájuk, és sütünk mi nekik fánkot. Mondtam, nagyszerű. És ő végigfutotta az iskolákat, mindenütt nagy örömmel fogadták, hogy milyen eszünkbe jutott, és akkor tettük a dolgunkat, jöjjenek, és 90 gyermek jelentkezett, ami hát nagyon-nagyon szép dolog. Reméljük, hogy lesz folytatása ennek, mert ugye úgy indul, hogy hagyományteremtő szándékkal. Abszolút, ezt nem akarjuk abba hagyni, és hát most ezt is megköszönve, holnap koncert lesz ugye a Bartók iskolában, és meghívást kaptunk 20 jegy kíséretében, hogy így akarják lereagálni és megköszönni, hogy mi mégis ilyen kedvesek voltunk, és a gyermekeket így vendégül láttuk. Beszéljünk egy kicsit a tagságról, hogy az előző beszélgetés mintájára itt is fölmerül a kérdés. Hány fős tagsága van a szervezetnek, milyen összetételű, vannak-e fiatalabb hölgyek is a klubban, tehát van-e utánpótlás? 92 fő jelen pillanatban a tagság. Most a fiatalok ugye nagyon fiatalok nincsenek. Aktív hölgyek még vannak, itt a helyettesem, aki mellettem ül, szinte ő képviseli a fiatalságot köztünk, de ez nem ront semmin, hogy így mondjam, mert a tagságunk nagyon aktív, tehát mindenre mozgatható abba a pillanatban egy telefon is, és már az a 30 ember az biztos, hogy megszólítható bármilyen rendezvényre, ugye itt lehet kulturális előadás, lehetnek városi programok, tehát mi abba a pillanatban tudunk menni, és utánpótlás, minden jelentkezőt fogadunk. Akkor mondjuk itt is, hogy hogyan lehet olyan nincs, hogy mi a sorainkban nem, aki hozzánk akar tartozni, jön hozzánk, minden hónap első kedjén van a foglalkozásunk, lehet jönni, és már mi szeretettel fogadjuk, sőt, mindig is nagy tisztelettel, és tehát, hogy érezze az új tag, hogy igen, tartozhat közénk,
és én mindig szóvá is teszem, hogy örülünk, hogy jön közénk, és a legközelebbi alkalommal szintén, hogy akkor hogy érzitek magatokat, tudtok-e közénk tartozni, és akkor igen mondják, mert úgy látják, hogy olyan jó a hangulat, és az összetétel meg hát nagyon vegyes. Itt a hivatalnoktól kezdve a volt pedagógus, az óvodapedagógus, kétkezű munkás is. Tehát nagyon-nagyon széles skálájú az összetétel. Hova kerül ez a díj, amit most kaptok legutóbb? Hova fogják tenni? Hát ezt még nem tudjuk most, ugye, mert még annyira friss, és nekünk azóta nem volt klub délutánunk. Most kedden lesz, és ugye hát mindenki nem vett részt ezen az ünnepségen, majd viszont be kell mutatni, erről be kell számolni, mert ugye hát a pénzről sem tudnak, és én a helyettesemmel már beszéltem róla, hogy hova, tehát itt ismét mondom az igényesség. Mi a Nemzeti Színházba szerettünk volna már évek óta egy busszal elmenni. Pályáztunk is, de mivel csak 20 000 forintot kaptunk, ugye mire elég az? Semmire, tehát az mindig elmaradt. És most talán úgy beszéltük mi ketten, hogy ezt nagyon szívesen vennénk, hogyha a tagság igen, erre rábólítana, hogy mégis lássuk az új Nemzeti Színházat, egy előadást megnézni benne, és talán ez volna a legszebb és a legtartalmasabb. Nagyon jó felhasználási mód. És ezen kívül akkor zárásképp milyen terveik vannak a jövőre? Van esetleg valami új program, amit kitaláltak, vagy amit fejleszteni szeretnének még? Tulajdonképpen folytatni szeretnénk, mert ezt, amit elkezdtünk, minden hónapra lebontva, ugyanígy folytatni szeretnénk, és várjuk az újabb jelentkezőket, a fiatalabbakat is, úgyhogy innen üzenem nekik, hogy várjuk őket. Rendben, nagyon szépen köszönjük, és gratulálunk még egyszer a kitüntetéshez. És akkor most olyanokat fogunk látni, a fiatal hölgyeket, akik lehet, hogy a későbbiekben akár csatlakozhatnak is majd ehhez a szervezethez. Hát most ők más miatt vannak itt, ugye a Keli társcsoport néhány tagja fog itt hamarosan és bemutatót tartani a televíziós stúdiónak másik színpadán, és utána majd beszélgetünk is arról, hogy milyen eredményeket értek el az utóbbi időben. Úgyhogy most először jön a produkció, önök pedig addig telefonálnak az 510 078-as telefon.